Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Egy hármas kapcsolat. Így hívom ezt a jóslást. Ez a felvétel egy személyes jóslás Szemirá számára. Kedves Szemirá, üdvözöllek téged. Akkor szoktam ezt a jóslást kivetni, amikor van egy harmadik személy a háttérben, ami kitudódott, hogy neki van egy társnője, és emiatt te befejezted ezt a kapcsolatot. A kérdés az, hogyan tovább, mik az ő tervei, és hogy látjuk ezt a hölgyet a háttérben, mit szeretne ez a hölgy tenni, vannak-e még érzelmek, ezt most megnézzük ennél a jóslásnál. Először azt szeretném tudni, hogy ez a hölgy a háttérben hogy gondolkodik róla, hogy gondolkodik erről a kapcsolatról. Most megnézzük az ő terveit, az ő gondolatait. Itt mutatja ez a kártya. A 8-as szám arra utal, hogy kettőjük között mindig volt egy ilyen húzavona. Itt a kelyhek az érzelmekre vonatkoznak. Ezek az érzelmek lehetnek jó érzelmek, mint például szeretet, de lehetnek más érzelmek is, mint például csalódások. Mivel ez a hölgy elbúcsúzik tőle, és más irányba tekint, érinti az ő érzelmeit, itt csalódásokról van szó. Ez a nő a háttérben boldogtalan ebben a párkapcsolatban. És ezen ő elgondolkozik. A következő kártyánál megtekintjük azt, hogy ő szereti-e a te lelki társadat. Itt ezen a képen látható egy férfi. Szerintem ez nem a te lelki társad, hanem valaki más, aki belépett az ő életében. Itt nem szerelemről van szó, inkább testi kapcsolatról, mert erre utal a tűz eleme. Amit még ez a kártya közölni tud velünk, hogy számára szükséges a siker. Ő, mint hölgy, áll a középpontban. A kártyáknak vannak szimbolikus jelentései is, tehát képzeld el, hogy ez a nő ül itt ezen a fehér lovon, és szeretné azt, ha mindenki bámulná őt, és kapná a dicséreteket. A harmadik kártya a tettekre utal, itt lesz egy változás, egy megújulás. Én most ezt összefoglalnám. Ez a hölgy a háttérben lelkileg, érzelmileg elbúcsúzott már a te lelki társadtól. Az ő közelében van egy másik férfi, aki lelkesíti őt, lesz köztük egy testi kapcsolat, vagy van már egy testi kapcsolat. A hölgy számára fontos, hogy sikere legyen, ő álljon a középpontban, ezért még marad ebben a kapcsolatban, mert érzi, hogy a te lelki társad valakit megismert. És ő nem fut most el, hanem be akarja magát bizonyítani. De megváltozott valami, mert te szakítottál a te lelki társaddal, és ő ezt érzi is. Itt változások lesznek, szerintem jövő évben lesz ez a nagy változás, és visszahúzódik a te lelki társadtól, vagy elhagyja őt.
a te lelki társad hogy gondolkozik erről a hölgyről? Itt a hold jelenti az álmokat, a vágyakat is, de az anyai érzéseket is. Ez a férfi nem egy társnőt talált ebben a hölgyben, hanem az anyukát, az anyai érzéseket. Valakit, aki hétvégén gondoskodik róla, süt, főz, kitakarít, kimossa a ruháit, kivasalja, pontosan ez, amire neki szüksége van ebben a párkapcsolatban. A következő kérdés nagyon fontos. A te lelki társad, hogy áll érzelmileg ehhez a nőhöz, szereti őt? Itt ez a kártya azt jelenti, ő visszahúzódó. Nem érinti meg ezt a hölgyet. Nem nyitott az érzelmekre, inkább olyan magányos, egyedül van ebben a párkapcsolatban. Milyen lépéseket fog tenni, ezt mutatja itt ez a fiatal férfi, akit uralkodik a levegő eleme felett, döntéseket hoz. Azon kívül átteszi magát a félelmeken. A te lelki társad hogy gondolkozik rólad? Itt mutatja ez a kártya. A négyes szám utal a biztonságra. Arra, hogy itt megvan az alap arra, hogy valamit együtt kiépítsetek. Az érmék jelentik az anyagi dolgokat és a munkahelyet is. Egy munkahelyi kapcsolat, és ő érzi azt, mennyire fontos veled együtt lenni, veled együtt dolgozni, mert ez neki adja a biztonság érzetét. Azon kívül itt az érmék jelentik az értékeket, a belső értékeket is. Ő szeretne valamit kiépíteni veled, egy tartós párkapcsolatot, és azt szeretné megalapozni. Ő hisz abban, hogy te megbízol benne, ő vissza akar térni hozzád, mert a gyermekek mutatnak egy új kezdetet. Itt nem csak egy új kezdetről van szó, ez lehet egy család alapítás is, hanem itt megjelennek a kelyhek, és azok utalnak az ő érzelmeire. Ez lenne a következő kérdés, hogy ő szeret-e téged? Igen, ő szeret téged, szeretne egy új kezdetet, de ennél a kártyánál van egy kis nosztalgia is, olyan emlékek. Erre utal a hatos szám is, mert ez a múlttal áll összefüggésben, gyermekkori emlékek, ez a szeretet kivált nála valami ilyesmit is, ez a fiatal kisugárzás, de mivel itt múltról van szó, ez lehet egy ilyen kármikus kapcsolat, a belső emlékek, ami talán nem is tudatos. És hogy gondolkodsz te ezen a helyzeten, ezt mutatja ez a király, egy büszke királyi tartás, és ez a király uralkodik a levegő eleme felett, az utal a kommunikációra és a döntésekre. Te itt döntést hoztál, te szakítottál vele. Ezt mutatja ez a kártya is, tehát ez a kapcsolat olyan, mintha be lenne fejeződve. És hogy hat ez a te érzelmeidre? Te fogva érzed magad, körülötted, minden olyan sötét, ez utal a félelmekre. Vannak félelmek. Vagy úgy érzed magad, ez fontos volt ez a döntés, mert te nem láttál ebből a helyzetből egy kiutat. Mert ez a férfi nem szabad. Van egy társnője a háttérben. És hogy tudsz ebből kilépni? Mi segít számodra, ha egy új irányba tekintesz? Az nem biztos, hogy egy új párkapcsolat.
Az lehet valami más is, ami téged lelkesít. Egy munka, a baráti kör, egy utazás, képzőművészet, vagy sport. Valami, ami téged vidámmá tesz, hogy ne foglalkozz gondolatban vele, hanem szabadulj meg ezektől a gondolatoktól és a félelmektől is. Mit tehetsz irányába? Itt mutatja ez az uralkodó. Ha uralkodsz a helyzet felett, a gondolataid felett, az érzelmeid felett, azon kívül kell, hogy ő legyen ura a helyzetnek, mert neki kell tisztázni itt valamit. Te nem tudsz itt döntéseket hozni. És az, hogy ez a hölgy belülről, lelkileg már elbúcsúzott tőle, ez könnyít a helyzeten. De nem csak ez a nő dönt így, hanem ő is hoz itt fontos döntéseket, és szakít ezzel a hölgyel, visszatér hozzád, lesz egy új kezdet. Ami fontos, az a belső egyensúly és harmónia. Ne túl sokat, ne túl keveset. Nem kell olyan tárt karokkal várni, hanem úgy lassan-lassan közeledjen hozzád. Én megkérdezném most az ingát. Szeret ő téged, visszatér hozzád, mégpedig úgy, ahogy te elvárod ezt tőle egyedül. Igen, nem, vagy talán. Ha az inga jobbra mozdul ki, akkor az azt jelenti, hogy szeret téged, visszatér hozzád, szakít ezzel a nővel. Ha az inga balra mozdul ki, akkor ő marad ennél a hölgynél, nem változik semmi, és te ezt befejezted. Így befejeződik ez a kapcsolat. Ha az inga megáll, akkor légy türelmes, mert jelenleg megállnak az események, és minden olyan bizonytalan. A válasz: kettőjük között szakítás lesz, és visszatér hozzád, lesz itt egy új kezdet, uralkodni fog a helyzeten, de nem utasd ki, hogy olyan nagyon örülsz neki, hanem küzdjön érted. Kedves Szemirá, így tudtam megválaszolni a kérdésedet, köszönöm, hogy hozzám fordultál, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!